A divat változik, a stílus örök. Coco Chanel híres mondata nem csak a divatikonok, hanem a pályakezdők számára is követendő aranyszabály. Csak addig nehéz talán az út, míg a ruha tervezője vagy viselője ki nem alakítja egyéni stílusát. Erdélyben egyre több fiatal alkotó küldi kreációit a kifutóra. Van, aki otthonában állítja össze kollekcióját, van, aki már saját műhellyel büszkélkedhet. Hogyan lehet kitörni a provincializmusból? Létezik-e erdélyi esztétikum? Rögtön kiderül. Megfogni a szépséget, megfogalmazni az esztétika lényegét. A divat világában talán minden ebben rejlik. Úgy tűnik, egy gyönyörű lánnyal ez könnyen sikerülhet. De a semmitmondóan egyszerű és a túldíszített közötti végtelennek tűnő ruhavariációk palettáján ott átonganak a közhelyek csapdái. Két székelyföldi lány ügyesen kerülgeti ezeket. Ódon patinás, vintage-be hajló stílusjegyeik egyedivé és hordhatóvá varázsolják ruháikat. Emőke és Eszter barátnők voltak a középiskolában, de két különböző nagyvárosba iratkoztak képzőművészeti főiskolára. Eszter Bukarestben, Emőke Jászvásáron tanulta a divattervezést. De a sors úgy hozta, hogy mindketten csíkszeredai párt választottak. A szerelem hazahozta őket. Egyszer felvarni, gumit beletenni valahogy ide, és ezt a csipkével letakarni. 5 évvel ezelőtt közös vállalkozásuk ezzel a dobozkával kezdődött. Emőke egy rockbandától, Eszter egy kórustól kapott felkérést ruhatervezésre. Akkor döntöttek úgy, hogy mindkét öltözetet közösen tervezik és varják meg. A fizetséget ebbe a dobozba gyűjtötték és elosztották. Aztán jöttek a további felkérések, így nem sokára már műhelyre volt szükség. Indulásból szerintem bele se gondoltuk, hogy mi mekkorát álmodunk, hanem nem volt akkor más opció nekünk. Valahogy ruhát akartunk mit csinálni. Hogy aztán ez így fejlődött, és most itt állunk, és most szerencsére egy csapattal együtt dolgozunk. Ez szerintem az ambíciónknak köszönhető. Egyetemistákként mindketten arról álmodtak, hogy egyszer majd pörgős metropoliszokban nagy divatházaknak dolgoznak, de ma már el sem tudják képzelni, hogy máshol éljenek. Szerintük Erdélyben még nincs telítve a piac, és ezért tudnak itthon kedvükre alkotni, kibontakozni. Ha Csíkszeredában van az Isten háta mögött, akkor is úgy kell dolgozni, mint hogyha Párizsban lenne, és kb. Ez a dolog nyitja szerintem. Tehát, hogy soha nem azt kell nézni, hogy mi az elvárás Szeredában, vagy mit vennének fel a lányok Szeredában, vagy mi az, amit bemernének vállalni, mert hogyha azt nézzük, akkor a farmernadrágot gyártunk pólóval. A részletekben rejlő elegancia. Eszter így fogalmazta meg a közös irányvonalat. Kézi munka, igényes anyaghasználat, egyszerűségében lenyűgöző. És ezt nehéz megtalálni a csupa csipke, csupa báj, fényes csillogó bolti felhozatalban. Éreztük, hogy van egy hiány a kínálatban. És az a fajta hiány, amit most már így ennyi tapasztalat után mondhatjuk, hogy ami az erdélyi kisebbségnek az esztétikáját kielégíti, mert sokan elmondják, hogy Vásárhelyen rengeteg a kölcsönző, de hogy igazából nem hozzuk szól. A székelyföldi mennyasszonyok is a csipkéért bolondulnak. Itt viszont olyasmit találnak, amely nem köszön vissza minden kirakatból. A francia csipke minden millimétere egy vagyon. Különösen, ha azt utána kézzel gyöngyözik. Igazi ínyentség, de ma már egyre többen keresik. A mai világban egy modern művész el kell tudja adni a munkáját, és ha a divattervezés egy művészet, akkor ennek az is a része, hogy kell egy jó marketing és egy jó kereskedelmi rész, és egy nagyon jó érzék ahhoz, hogy alkossál olyat, ami egyedi is, kreatív is, de eladható is. Eladás? Na, ehhez kell egy férfi, mondja Emőke, és íme. Egy férfi, aki informatikai és közgazdasági diplomával a zsebében meglátta a lehetőséget a lányok álmaiban. Csaba azon is dolgozik, hogy akkor se álljon meg az élet, ha felesége kevesebbet lehet a műhelyben, mert pillanatnyilag a prioritási listát Vince vezeti, a kisfiúk. Hát egyértelműen az internet az a platform, ahol ki tudunk törni így a nagyobb piacra. Az, hogy egy-egy esküvőn több százan látják az adott ruhát, egy nagyon hatékony marketing eszköz.
Székelyföldet már sikerült meghódítani, a kiegészítők, öv- és laptoptáskák már Magyarországra is betörtek, de az igazi kihívás még ezután következik, az utcai ruhakollekciók. Egyediségben a lányok verhetetlenek, és ami ennél fontosabb, soha nem adják fel.